Murphyke március 4-én, 2 hete, pont 2 hete elhunyt. Nem állok készen ezt a videót készíteni, nem állok készen folytatni az életet, de muszáj. Ő volt a legédesebb, legokosabb, legbölcsebb, legszerethetnivalóbb kiskutyus az egész földön, és ezt elfogultság nélkül mondom. Egy vele született problémája volt, amivel sajnos még ha az orvosok időben is rájöttek volna, akkor se tudták volna sokkal meghosszabbítani a kis életét, csak hát jó lesz volna tudni. Váratlanul ért minket. Hatalmas trauma volt, és erről nem is szeretnék igazából így nagyon sokkal többet beszélni, megmondani. Szeretném, hogyha tiszteletbe tartanátok ezt, nagyon, bár nem úgy tűnhet, de nagyon kevés dolgot osztok meg veletek az életemből, de azt éreztem, hogy ezt muszáj tudnatok. Mostanában lehet, hogy nem lesznek olyan nagyon vidám videók, vagy storytime-ok, az ennek az oka lesz. Rózika egyébként jól van, kicsit magányos, de hát most őre támaszkodhatunk leginkább. Murphykének az űrét soha senki nem fogja tudni betölteni, se nekem, se a páromnak. Tényleg egy eszméletlenül különleges kiskutyus volt, és nem tudom, hogy remélem, hogy elég szép életet tudtam neki biztosítani. Az biztos, hogy nagyon szeretve volt.